Úgy döntöttem. 2025. december 28-a. Úgy döntöttem, hogy ma 2026-a van már. Tehát mától már soha többé. Mától kezdve én már én többet nem, és arra is figyelek, hogy velem ezt nem lehet. Nem az a típus vagyok. Vagyis az új a régi. Hát semmi nem történt. Rohannak a számok, tizedek, századok, fizetnek a tegnapok. A dolgosok éltetnek a tevékeny holnapok, és az változik, hogy semmi sem változik. Az hangzik, hogy ne aggodalmaskodjál, nézz Istenedre fel, vagyis ma 2025. december 28-án, ma már 2026-a van. Január. Hát mondjuk 31-e. János a tettes. 2025. december 29-e. Csőd előttem, csőd utánam. Hallottátok? Mit? Kit? Valaki lopja az időt. Hát mi már 2026-ot írunk, ezt tegnap megállapítottuk. Nem arról az időről van szó, amit már az öreg megfújt. Akkor mi hiányzik? A felvevőgép kártyájáról az idő. Lopja valaki. A szomszéd éjjel bejár, és elhasználja a kártyáról az időt. Már alig csak egy órácska van a kártyán. De ki a tolvaj? A szomszéd János. De ő egy év óta szegény már ott fönn keresi a Kossuth Lajos utcát. Akkor is János lopja a kártyáról az időt. Senki más, János a hibás. Suba Subához. 2025. december 29-e. Tiszán innen, Dunán túl a Tiszán van egy kunyhó, nyájas túl. Ott túl a rácson tündérek élnek, oda kívánok menni én oda. Suba Subához kesztyű
kesztyűhez hoz. 2025. december 29-e. Meg vagyok. Nem voltam én életemben. Nem voltam én életemben 3/1-es. Nem voltam 3/2-es sem. 3/3-as. Nem támogatott az acél. Nem voltam elvtárs. Most nem támogat a soros elvtárs. Nem ad eurót Brüsszel. A Tóni nem is ismer. A CIA nem irányít, a Mossad sem. Szó, ami uborka jó. Meg vagyok, és meg is maradok. Csak 2025. december 29-e. Csak szépen, éppen, kérem szépen, nem kérem a lehetetlent, hogy ne legyen baki, hiszen aki lesz, mindent hibával tesz. Csak az jó lenne, ha a fene nem enne csak úgy kajánul. Kajámul jussak én a kalácsos sajtos, hogy tovább adjam, ami fontos. Kapjam, ami fontosabb, minden oknál okosabb. Tűrni tudást, alázatot. Én éltethessem a bábot, no meg legyen erőm hálát adni, minden áldást elfogadni, és legyen időm mesélni, nem félni, gyógyszerként élni. Mások vittek rossz utakra engem, a mások bűne az én hibám. 2025. december 29-e. Baki-maki. Azt mondják, hogy az egri várat ostromlók egyikén egy karóra látható, hát én nem vettem észre. Viszont a Stallone féle Oscar filmben a nyelvtanár már akkor nyelvjárási helyére teszi a kis könyvelőt, mielőtt még megszólalt volna. Az összekevert táskák is gyanúsak. A bankárnak jelentkező gengszter nem tudhatta a végén, nem tudhatta, hogy a táskában nem a mosott pénz, hanem a cseléd szennyese van. A meseautó Kabos Gyulája bottal száll fel a fogaskerekűre, majd visszalép bottyáért, és felveszi a földről. Hát 2 bottal megy kirándulni. A többiek amerikai dzsippel mennek partizánkodni, ezután fut a 10-es.
Lehetett, ami dzsip a szovjetek birtokában, de arra a mérnökök vigyáztak, nem küldték avval partizánkodni a magyar hadifoglyokat. Nos, ennyit a dömös-dömsöd Bakiról. Mások vittek rossz utakra engem, a mások bűne az én hibám.